Béka, az egér és a kolbász népmese. Egyszer volt, hol nem volt, hetet hét országon is túl volt egyszer egy béka. Az a béka összetalálkozott az egérrel és a kolbásszal, és ők hármasban elkezdtek beszélgetni, és elhatározták, hogy örökös barátok lesznek. Az egeret betették sepregetőnek, a békát beszerzőnek, a kolbász szakácsnak, és a dolgok így mentek egy hónapig. A kolbász olyan jó ételeket csinált, hogy a többiek csak örökké nyalogathatták a szájukat, de akármennyit ettek, nem tudtak jól lakni, mert nagyon jó volt az étel. A hónap végén ezt mondja a kolbász, hát a dolgok rendjére járnak, melyikőtök lesz a szakács, hát legyen a béka. Oda tették a békát, a béka szakácskodott így, szakácskodott úgy, főzett így, főzett úgy. De nem tudott úgy főzni sajnos, hogy a többieknek jó lesen. 2-3 nap múlva felmondtak a szakácsnak. Hát ő nem vagy olyan jó szakács. Elszégyelte magát a béka. Hát akkor brekekekeke, kifőzzön! Az egeret tesszik oda, mondta a kolbász. Oda tették az egeret. Az eger sem tudott jól főzni. Rászorították a kolbászra. Főzzél csak te, így az eger. Brekekekekeke, főzzél csak te, így a béka. Kolbász Whiting mondogatta, én már befőztem az én hónapomat, és hogyha nem főz helyettem más, akkor inkább felmondjuk a barátságot. A kolbász csak-csak megkérlelték, hogy még egy-két nap ő főz, és a béka addig gondolta, meglesi, hogy főz a kolbász. Akkor megnézte a kolbászt. A kolbász oda tett egy jó nagy fazék vizet, főzte, és amikor már megvolt főbe az a minden bele, sok minden, akkor beledobta magát. Hopp, brekekekek, most már én is tudom, hogy kell csinálni. A béka ajánlkozott az egérnél és a kolbásznál. Brekekekek, most én leszek a szakács, most már én is tudok főzni. És a béka is oda tett egy jó nagy fazék vizet, és főzte. És amikor úgy gondolta ő is, hogy már minden megvan benne főve, amikor még a legforróbb volt, beleszakadt. Alig tudott kijönni, úgy összeforrázta a forró lé. És amikor kijött és elmesélte ezt a kolbásznak, meg az egérnek, kinevették, és a béka azóta már varas béka. És mától fogva külön éltek, külön hajtak.